Na, szép jó reggelit! Most hagyjuk el a szállást, megyünk az úgynevezett Crooked Forest felé, amiről azt kell tudni, hogy senki nem tudja pontosan az eredetét ennek az erdőnek, mert az anyja felborlok. Balfaszkodok itt annyit. Na, nem tudja senki se az eredetét, mivel a fák hát ilyen görbék, de majd nem sokára mutatjuk, hogy mégis miről van szó. Ez kb. Egy olyan 6 kilométerre van innen, ami nekünk egy olyan 9 perces guriga. Dezső ugyanúgy itt mögöttem. És ott a Konyec! Nem mutattam nektek, annyi ilyen tábla volt, a szarvasnak lengyelül azt mondják Konyec, és rettenetesen ki van táblázva az egész vidék konyecekkel, mert hogy a konyec gyűnoszt elvisz és ugrik, és veszélyes a konyec. Nem tudom, hogyha figyeltétek tegnap, de az autópályákon így van kerítés balról meg jobb oldalról, hogyha jön a konyec, akadjon bele. Csókolom! Na, szél fú, zöld fű, nap korong. Megyünk a Crooked Forestbe. Költő nem leszek. Elnézést kérek a hangért a tegnapi videó miatt, mert hogy annyira erősen fújt a szél, hogy hiába van zajvédő, szűrő, az is finomítva, mit tudom én, akkor is behallatszik. De szerencsére már nem sok utunk van így. Próbálom is úgy tenni a mikrofont, hogy jobban hallható legyen az, amit mondok. Tegnap ezért is volt kevesebb beszéd, mert hogy nagyon sok esetben érthetetlen volt effektív, amit mondtam, tehát hogy tök fölösleges volt bevágja. De szép időnek nézünk elébe, vannak itt ezek a valamik. És megyünk a Crooked Forestbe. Az itt van Griffinóba, kérlek szépen, ott, ahol mi is megszálltunk. Itt most egy kis kerülőn mentünk, mert hogy haladjunk is egy cseppet, hamarabb érjünk oda. Mehettünk volna Griffinon keresztül is, de még úgy gondoltuk, hogy itten gyorsabban odaérünk, pikpak, lerendezzük itten az utat, és megnézzük ezt a Crooked Forestet. Na már most ez a Crooked Forest, ez 1900, egy erdőről szól kb. Erdőről szól, hát ez egy erdő. Kb. 400 fát tartalmazó erdő, aminek az a jellegzetessége, hogy a törzse elgörbül a föld fele, majd megívesedik és visszajön egyenesen. Érdekességképpen mindegyik görbület észak felé található, és egyelőre még nem tudták megmagyarázni a tudósok, hogy ez mégis miért történhetett. Hát több logikus magyarázattal jöttek elő. Az egyik az, hogy direkt formába öntötték annak idején az erdészek a törzseket, hogy ez így nézzen ki. Szóval a másik az, hogy valamilyen fertőzés kapott a fa, ott ez az egész rész az erdőből, és a törzse meggyengült, ezért lehajolt a föld fele, majd idővel kikúrálódott ez a betegség, és helyre jöttek, és ezért néznek így ki, ahogy most kinéznek. És persze van, amit mi szeretünk a legjobban, a mondások és legendák, ami szerint annak idején valami nagyon erős boszorkányok itt ropták a táncaikat, és annyira erősek voltak ezek a boszorkányok, hogy
Egyszerűen a fák tiszteletét azt mondom, behajoltak a boszorkányoknak, így ezzel megtisztelve az ő erejüket. Igen, Lengyelországban nem gyújtották fel a boszorkányokat, nem, ők az erdőbe tancikáltak. Felmerül a kérdés, hogy miért tancikáltak az erdőbe, és hogyha az erdőbe tancikáltak, miért a fákon tancikáltak, miért nem volt jó nekik a talaj. Na, mindegy. Ezt már nem tudjuk. Van viszont egy másik legenda, ami szerint egy tiltott szerelem bontakozott ki az erdőben, majd a lánynak az apukája, vagy a lánynak az apja észrevette ezt a turbékoló párocskát, és a fák gyorsan meghajoltak, hogy el tudjanak ezek szépen ügyesen menekülni a büntetés elől. Hát igen, szépek ezek a mendemondák. Ide tesszük, így, és kész. Aha, most jönnek a bajok. Így. Teheted. Na, üdvözleheletem. Megérkeztünk az erdőbe. Mutatom, miről van szó. Erről. És ahogy körbenéztek, érdekes módon mindegyik fának a görbülete egy irányba néz, az úgy észak fele, úgy arra. Amit kell ezekről tudni, hogy azért meg tudnak nőni elég keményen. És az összes ilyen fának ilyen görbülete van. Mindenhol ide le lehet jönni. Az emberek ide ki szoktak jönni sétálni, kutyát sétáltatni. Erősen vagány. Ott van Dezső, a fák közül az egyik ő. Úgyhogy azért jöttünk ma ide. Menjünk egy kicsit az erdőbe. Éljük át a természetnek a hívogató szavait. Vannak itt QR kódos dolgok. Aki megnyitja, az szépen ügyesen meg tudja nézni a történetét ennek. Hát kb. Arról szól, amit elmondtam. És így néz ki. Vannak ott Dezső környékén ilyen fekvőágyak is. Azt is mindjárt kipróbáljuk. Mennyire lesz jó a gerincnek. Úgyhogy ja, megyünk is. Nem szabad ide a gépeket behozni. Ez egy tájvédelmi terület. Kint kellett hagyjuk. Cuccainkat oda leraktuk. Oda ne. Én meg így most fogom magam, és letepsedek ide a természet lágyölén. Hű, valaki ide szemetelt. Szígyelje meg magát. Na. Na, itt leírja angolul is, hogy mi a története a fának. A lényeg az benne, hogy mesterségesen lett létrehozva az erdő. Régebb pedig 1600 négyzetméteren feküdt el ez az erdő. Most eléggé nagyon le van ez csökkenve. Hát az évek meg az emberi befolyás miatt
Ennyi maradt meg belőle. Na itt magyarázzák kb. Hogy az okokat, ahogy ezek a fák születhettek. Van egy history, hogy amikor a németek bevonultak és elfoglalták az országot a II. Világháborúban, a tankok lelépték, vagy sok szánkózástól szépen ügyesen a törzseket letörték, és idővel majd kinőtt, vagy mesterségesen direkt így el lett vágva, hogy ez így történjen, illetve a fakitermelés miatt így levágták, és így kibújt mellette. Aztán vannak itten érdekes dolgok is, hogy például azért van, hogy az emberek pihenjenek, jöttek az ufók, aztán megbirzgelték a fákat, aztán elgőbültek a bogarak miatt, vagy pedig, ez sajnos már nem tudom, hogy ez mit jelent, de majd írjátok meg, ha gondoljátok. Na lássuk, megyen a mikrofon, megy! Na szóval a helyzet a következő. Találkoztunk itt valami lengyel motorosokkal, stickereket is cseréltünk, illetve megkérdezték, hogy hova valósiak vagyunk, hova tartunk, stb. Egy apa-fia motoros crew, azt mondták, hogy ők nekik is vannak, kaptunk tőlük is stickereket, és megyünk a kikötő fele, Świnoujście fele, hát ha jól ejtettem ki, mert nagyon nehéz, és onnan majd jelentkezünk, addig is kövessétek az utunkat. A few moments later. Na, szóval 29 km van még egészen Szczecinig, remélhetőleg kikerüljük, elvileg 2 órát kell menjünk, ezt egy kicsit benéztük, mert hogy a tegnap még azt írta, hogy 1 óra alatt meg lesz. Nem tudom, mi változhatott, de így már 2 óra 24-re érünk oda, igyekszünk sietni, nem, hogy pont előttünk fogják a kompot lezárni, mert az úgy jó lesz. Na de tartsatok velünk, mi itt ügyesen megyünk a zárkombokron túl, a falukon, meg ha minden igaz, most valahogy felmegyünk az autópályára, valahogy. Most hagyjuk el Griffinót megint, csak most a másik irányból. Konyec még itt ugrik 5,5 kilométeren keresztül. Csepino, Csákesz, mekkora bajusza volt a bácsinak, láttad? Itt is ugrik a Konyec. Szerintem mi se ússzuk meg most a dugót. A few moments later. De olyan elférek? Nem lesz baj. Rendesek a lengyelek. Nem tudok elmenni. Fütyige, ha nem fog lehúzni, esélyem nincs. Na így már van. Hoppá! Tudsz jönni? Édes Istenem, milyen dugóba kerültünk. Pont olyanban, mint amelyik volt előttünk az elébe. Óvatosan itten megyünk. Jövünk. Ó, de nézd meg, ezek fejre húztak, milyen kis rendesek. Lehet a mentő miatt, de... Hát ez jó.
Nem baj, ez is egy kicsit arrébb megy. Te tudsz jönni? Nézd, látlak, jó. Robogunk az éjszakában. A few moments later. Na itt már megy a forgalom, úgyhogy nem bújok. A few moments later. Civilization, na ilyet lássak egyszer otthon mi felénk, hogy megállnak így az autópályán, dugó van, azt akkor így hagynak középen egy kis helyet akárkinek, hogy tudjon elmenni. Hát na. Amúgy jó hosszú sorban. One hour later. Látjátok? Még egy oka, miért vegyél motort? Nem állsz a dugóba. One eternity later. Látom a végét, Dezső. Tévedtem. Azt hittem a végét látom, közben csak ez egy fucking kanyar. Hoppá, itt valami útjavítás van, aztán át kell jönni mindenkinek erre a másik sávra. Az a hátonál avariával megy? Igen. No, reméljük kijöttünk a dugóból. Hát every speed zone problémái nem lesznek. Na. Awesome. Do you know this is going to Tellerborg? Great. Thank you very much. Igen. Azt mondja a nényu. Azt mondják, a 22-es vonalra kell menni. 22, 22. Ott a miénk. Oda megyünk, ne? Oda. Azt mondta, itt a 22-nál wait for the ferry, nem? Na hello mindenkinek! Itt vagyunk a portnál, a 22-es vonalnál. Itt a stop, valamerre. Mutatom. Itt a stop, várjuk a dolgokat, várjuk a ferit. A ferit, ismeritek ferit? És azzal fogunk átmenni. Úgyhogy
szomszédék is megjöttek. Volt egy norvég pár, aki itten egy campervennel ment. Úgyhogy... ja. Na, jelentkezünk még. Na szóval itt vagyunk a kompnál. Azaz várjuk a kompot, milyen kompnál. Itt vagyunk, várjuk a dolgokat, hogy megjöjjenek, itt meg kell állni. Szépen ügyesen most nyitották ki a sorompókat. Kaptunk valami jegyet, amit nem tudom, lehet fel kell tenni majd a motorra, vagy valami. Várjuk a 22-es vonalon a behatolási engedélyt a ferire. Mert hogy még a Feri nincs itt. Szóljatok Ferinek, hogy jöjjön már. Szóljatok Ferinek, hun van Feri? Feri sehol nincs. De amúgy a táj az ilyen. Tippelnem kéne, oda fog jönni Feri, oda fog majd Feri jönni. Még meg kell várni, addig meg széttesznek a szúnyogok. Olyan agresszív, milyen kis szúnyog van itt, figyelj ide! Ezek ilyen lopszó szúnyogot? Nem szarra gurigáznak. Hemzsegnek itten szerte széje. Üzseg! Ne! Unos! Dos! Jön a harmadik. Ezek várták a prédát, azt megjelentünk, megesznek. Szétesznek minket. Sirály! Tassítanak a fiúk a jetskivel. Itt van még egy egy elektromos valami. De itt van még egy ilyen TT Line-os cucc. Gondolom erre is pakolnak fel. Nem tudom, hogy ide ki szabad menni. Megnézzük. Hát nem tudom. Itt a kikötővel mi lesz. Vannak ilyen kis sinek. És itt a tenger. Fú. Jó, büdös. No. Kinéznünk így valahogy? Van egy pár hajó? Hogy azt gondoljátok, hogy ez olyan messze van? Már mindjárt más. Na, úgyhogy itt vagyunk kint a portnál, kikötőnél. Várjuk a mi kis hajónkat, várjuk Ferit. Ha valaki ismeri Ferit, szóljon már neki, jöjjön egy kicsit, mert ez így eléggé unalmas lesz. Itt segített nekünk itt egy norvég házaspár, a bácsi hozott nekünk vizet, hogy hidratálódjunk, mert mondta, hogy volt neki is motorja, és ment vele túrákra, és tudja, hogy milyen szar a napon állni. Úgyhogy instant adott nekünk jó hideg vizet. Na hát, érdekes dolgok történnek itt egyenlőre. Kedvesek az emberek. Lengyelországról annyit, hogy nagyon vagány hely. Az emberek a legjobbak benne. Forgalomban egy kicsit, de nem semmi szokatlan nincs a romániai forgalomhoz, vagy a magyarországi forgalomhoz képest, úgyhogy simán vállalható. És mi hol vagyunk? Hát itt vannak a gépeknek. Várjuk itt első sorban a páholyban, várjuk Ferit. Na, hellóztok. Amúgy jöttek. Ott jön a komp. Fú, most engedik le az népeket. Fú, hasítanak hely. Engedik ki a népet, előbb a bicósok jönnek. Ők jöttek Trelleborgból, vagy Trelleborg, sose tudom. Mi még mindig várjuk a sorsunkat. One hour later. Na, elindultunk fel a kompra. Ott vannak a gyalogosok, meg jobb oldalt valami autósok.
Jó hangja van. De jó hűvös van. El fog majd tudni indulni. Ja, mert van aszfaltos, itt nincs baj. Ott az elsőben, fix mellé. Na így néz ki a kabin. Van benne tévé. Itt lehet dolgázni, itt vágom meg nektek a videót. És most megyünk el Shuinchéből Trelborgba. Hát ez a lengyel valahogy nekem ez most így nem akar működni. Aztán van itt minden, nagyon menci ez a hely. Még jó, hogy nem is volt drága. Kis van fürdő is, meg minden. Ott vagyok, csákeztek. Szerusztok. Na hát ezzel utazunk. Este 10-re érünk oda, vagy 11-re. Mutatom nektek a tájat. Az ott Lengyelország. Meg a víz. Keressük a kaját. Mennyire? Nagyon keressük a kaját. Nem is hol van. Ott megyünk. Megjöttek a kajáink. Változatos a kedve, ez schnitzel. És az is. Nem vagyunk válogatósak. Szeretjük a rántott húst. Üdvözlőletem mindenkinek! Itt vagyunk a Balti-tengernél, feljöttünk a kop tetejére. Itt van a Balcsi-tenger. Ott megyünk. Honnan jöttünk? És oda tartunk. Úgy oda. Megyünk az elejére. Jó. Majd a tenger. Itt van az eleje a hajónak, vagy a kompnak. Hasítunk a végtelenségbe. Itt este 10 fél 11-ig fogunk utazni. Attól függ, hogy mennyi időnk lesz még erre. Mármint attól függ, hogy mennyi időnk lesz még az utazásból, mert végül is, ahogy leszértünk, instant egy szálláson, random szálláson, nem is, még egyelőre nincs lefoglalva se, meg fogunk állni, és onnan fogunk, és ott fogunk megszállni. Ez ekkor, az úgy jó lesz. Oh, hey. Komolytalankodnak itt az emberek.
azért a meleg az nem nagy dolog. Itt esett az eső. Csak óvatosan. Ahogy itt melletted vagyok. Valahol. És akkor elvileg Svédországban vagyunk. Jó hűvös van, ahogy az illik. Megyünk a szállásunkra. Lefoglaltunk egy szállást. Szomorúság az benne, hogy egész 11-ig lehet check-inelni. Hát mi kb. Rá 12 percre érünk oda. Meglátjuk, hogy mi lesz. Szerintem csak lesz ott valaki. Úgyhogy ennyi. Most megyünk az éjszakába. Én meg pár haver. Este, vagy inkább már éjjel 12:30 van. Most érkeztünk meg a szállásra. Mutatom, hogy milyen. Így vannak az ágyak. És tévé van, dolgozóasztal. Ott a bejárati ajtó. Ez a fürdő. Még nem is voltam bent. Descent, ott én vagyok. És kb. Így néz ki a szállásunk. Szóval holnapi nap folyamán nem lesz content, mivel nagyon keveset fogunk motorozni, ezért nem lesz, de összekötjük a következő napival, úgyhogy akkor fogjátok majd látni. Na, legyetek jók, találkozunk a következő videóban. Sziasztok!